Jó napot kívánok, emberszabású felebarátaim, barátaim! Ez lesz a 10-28. Ciki percek. És végre tudom, mert mostában felszoktam érni magamnak, hogy el ne felejtsem. Na szóval, kezdjük is a feliratkozókkal. 32 feliratkozó van, köszönöm szépen srácok. Na akkor kezdjük is őket. Az első, 9 David Skeo, vagy Szeo, nem tudom. Márton Csari, MC Film Team, Benny Up, Grizzly Vlogs, Norbert Farkas, László, Nádasdi, Geisa Superstar, Exe, DD, Bálint Lendvai, Srikvan, Die Team Monster, CL, Clan Leader, talán nem tudom, Pintér Bence, Altez, Dark Metan 22, Dark Metan 22, Videós Boci, komoly neved van, Ákos Barabás, PG Madafaka, PVP Király, Adolf Trassler, először rosszul olvastam, Mr. Adamot, Adamo 1, Rider 212, aki állandó fel és leiratkozó, László Sevelik, József Vajda, te az a Vajda József, vagy akire gondolok, hogy Jocika? Akkor üdvözöllek külön téged. Vajda József. Lesz buli majd jövő hét, pénteken vagy szombaton. Remélem jössz. Csaba Mucsi, László Csüllög, Gergő Vizi, Supernova csatornája, Spontán, Szabolcs Gameplay és Bognár Erik. Na, ők lennének azok a feliratkozók, akik újak. És innen is üdvözlöm őket. Üdvözlök a csatornámon, gyerekek. Na, ugye két témát hoztam szintén nektek, általában egy-két témát szoktam. Az első az, hogy névlopás. Dújtunk rá? Áska! Bóti cigi. Bóti. Na ugye az első téma ugye az, hogy névlopás, mint az előbb is említettem, és nem akarok ezzel tovább foglalkozni, de tényleg most már az a faszom ki van azzal basszus, hogy egy csomó videós alá oda mennek olyan névvel, hogy H-patuska, K-patuska, meg ilyenek. Szóval innen is üzenem azoknak az embereknek, akik azt hiszik, hogy én ilyen faszopó vagyok, hogy ilyeneket írok, hogy kurva anyád, még ilyenek, az nem én vagyok, hanem lopják a nevemet. Tehát az eredeti, az a P-patuska, az vagyok én. Tehát nem kell összekeverni engem ilyen hülye gyerekekkel, ilyen 12-3 éves hülye gyerekekkel, mert tudja, hogy nem többek annál. Agyilag meg ilyen 10 évesek. Azért mindig nem is kívánok ezzel tovább foglalkozni, csak annyit el szeretnék mondani, hogy lopják a nevemet. Nem tudom, mi a faszért. Szóval az, aki ott kurvanyázik, meg ilyenek, azok nem, az nem én vagyok. Tehát az nem az enyém semmi se. Igen, gyerekek. Na, akkor második téma pedig csak simán az, hogy YouTube sztárra jelentkeznek olyanok is, akiknek több ezer feliratkozójuk van. Egy-két ember kivételével, mert ugye egy-két ember, aki jelentkezett nagy szubbal, azt én szeretem, meg régóta követem. De én annyit nem értek, hogy tényleg, én úgy tudom, hogy ez a YouTube sztár verseny, ez nem ilyen feltörekvő YouTube-osokat keres, akik el vannak nyomva, nem olyan nehezen jut el a több nézőhöz a munkásságuk, és szeretnének feltörekedni valamilyen szinten, valamilyen posztot betölteni itt a YouTube-on. Velük ellentéte pedig olyanok is jelentkeznek tényleg, akiknek már 5-6-7-8 ezer feliratkozók van, ezt kurvára nem értem, hogy miért van ez, hiszen őket már valamilyen szinten, nekik már van nézőtáboruk, nem is kevés. Úgyhogy ez egy picit nekem szemet szúr. Én se jelentkeznék már a 700 feliratkozómmal, mert minek, nekem már úgymond van egy nézőtáborom. És én szerintem az YouTube sztár ez olyan embereknek kész, hogy mit mondtam, hogy ilyen kis videósoknak, akik próbálnak feltörekedni valahogy, és ugye ez a verseny tök alkalmas lenne arra, hogy nekik ez valamilyen szinten teljesüljön, vagy se beteljesedjen. Na mindegy. Én ennyit szerettem volna ezzel kapcsolatban, hogy nem értem a konzekvenciát, nem tudom levonni, mert egyszerűen nem látok mögé, hogy miért. Meg emberek, alapból ez a YouTube sztár, ez nekem nem szimpatikus, mert is olyan picit eladom a lelkemet, kategóriába sorolnám az egészet. De hát ugye kinek mi? Tehát ahogy észrevettem, elég megosztó személyiség vagyok itt a YouTube-on. Fölraktam ezt a helyzet, és hogy nem úgy kell mondani, hogy YouTube. Tehát már jönnek azzal, hogy mi, és akkor ezt mi úgy mondják, mert akkor mondhatnánk azt, hogy a
hogy a televízió mély TV, meg izé, meg hogy taxi, az mély taxi, meg ez a mély, mondjuk, ha persze. Figyelj, lehet ezt a témát még ragozni, de én csak egy dologról szerettem volna, vagy egy dologról szerettem volna felhívni az emberek figyelmét, hogy a YouTube, az nem YouTube, nem YouTube. Vagyis hát a YouTube nem YouTube, na már én is hülye vagyok, látjátok. Fuck off! Igen. Maradjunk annyiba, hogy úgy mondjuk, hogy YouTube. Legalábbis én úgy mondom, mert szerintem úgy kell mondani, hogy Magyarországon vagyunk, akkor nem kell itt át angolosítani. Meg ha annyira tényleg át szeretnénk angolosítani, akkor legyen az, hogy YouTube, mint a többi angol mondja. Mert szerintem így kell mondani. Egyik videóstól sem hallottam külföldi videóstól, hogy azt mondja, hogy YouTube. De mindegy, eltértünk a témától. Ennyi lett volna, ez ilyen rövid cigi percek lesz, srácok. Szóval az, hogy névlopás, az még egyszer. Tehát arra szeretnék figyelni az emberek, hogy ez nem én vagyok, az nem az enyém, semmi se az enyém. Remélem most már tudjátok mi van. Ha meg most se értitek, akkor baj van az agyatokkal. Még az a nép se az enyém. Tehát maradjunk a P patuska, az az eredeti, a P patuska, az vagyok én. Az ilyen H patuska, meg mit tudom, ilyen patuskó, meg X patuska, azok nem én vagyok, gyerekek. Ezek távol állnak tőlem, ezek a butaságok, és most tényleg mindenféle vicc nélkül mondom, hogy az lenne, hogy engem picit kezd fölbasszni az egész, de szerintem a direktorit csinálják, hogy engem fölkúrjanak. És szerintem ez a videó után is fognak csomóan regisztrálni. Mit tudom én, ilyen X-patuska, K-patuska, L-patuska. Mert az a lényeg, hogy ezek kamuk. Tehát nem. Ez nem én vagyok, de azt nem értem, hogy nekik ez mi izé. Mert még hogyha ilyen nagy valaki lennék, hogy YouTube-on értek, hogy érdemes lenne lemásolni a nevét tutelolnak a izének. Amit nem mondok neveket, akkor mi megérteném, de basszátok meg. Én egy kis senki házadék itt a YouTube-on, és nekem lopjátok a nevemet. Nem értem abszolút. Na mindegy. Ennyit szerettem volna tényleg röviden tömörem. Lehetek volna a legközelebb videónál is bármit, amit csinálok. És annyit még üzennék, hogy sajnos most nem lesz lebaszás közben chatroulette. Többen írtátok, hogy lesz-e, vagy kérdeztétek. Sajnos most nem lesz, mert ugyanis nincsen buli, meg nincs terve. Bár lehet, hogy jelentkezünk valami másfajta live-val, esetleg a Gabival, vagy kaptok egy videót. Bolza megtámadott egy vérdarázs. Meglátjuk, hogy a Gabival összebeszéljünk. Meg lehet, hogy jól lenne tényleg ezt a PR parodiát, és meg lehet, hogy a hétfő folyamán meg fogjuk csinálni. Na csak tényleg ennyit, akartam most már hányszor köszönök el, vagy háromszor, vagy négyszer. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok, legyetek a legközelebbi résznél, és bármit a csinálok, mert sziasztok, szevasztok.